Tél, ez a csukák főszezonja, a csukázás és a süllőzésnek az ideje. Az én véleményem az, hogy nyáron és ősszel is, sőt tavasszal ugye, amikor szabadulnak a tilalomból a hívás utáni csukák, azokat is nagyon jó megfogni, szóval én nem egyszezonos halnak tartom a csukát. Az év bármely napján megfogható. Most is ezzel próbálkozunk, egy csukahorgászat lesz a mai napnak és ennek a filmnek a témája. Megpróbálunk egy filmre való csukát összefogni itt ezen a tavon. Mindenkit szeretettel köszöntünk a Predator TV soron következő adásában. Paloti Tamás vagyok. Kecskés Viktor. Én is nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. És hát a mai műsornak a fő szereplője a csuka, ami Magyarország legkedveltebb, ki lehet így mondani, hala, hogyha pergetésről beszélünk. Én nem szeretem. Tényleg a legtöbben, amúgy Tamás is az első pergetett hala mi volt? Csuka. Sügér Hollandiába, de... Ja, igen, igen. Életemben, még előtte süllő is volt. Mit tudom, nem tudom, nem emlékszem. De amikor ugye újra tudatosan, akkor csuka volt. Dropshottal? Mert hát azért nagyon agresszív ragadozó. A csuka egyik olyan halunk, amit szinte minden típusú műcsalival meg lehet fogni. Fémmel, gumival, fával, műanyaggal. Nagyon jó tanuló hal. Kezdőpergetők általában csukapergetéssel szoktak kezdeni. Most jelen pillanatban gumihallal horgászom. Ennek többféle vezetési módja van. Csukánál általában ez a szépen egyenletes tempóval húzzuk, az is szokott halat adni. Hasonlóan, mint süllőnél fűrűszfogva, leengedve, elemelni, szépen visszafenékre, megint elemelem, visszaengedem. Ez is jó. És ami még nagyon jó szokott lenni, ilyen durva ütésekkel megváltoztatjuk a csalinak az útját, belerángatni, megpróbálom ezt is megmutatni, és így aránylag leengedem a fenék közelébe,
és akkor ilyen mozdulattal belerántok. Ugye, mintha megugrana a kis hal, ezzel azt próbálom. Utánozni. És azt kell megtalálnunk, hogy hol vannak a csukák. Milyen mélységben. Félvízen, esetleg bent, víz közt fenék közelére. Ez az első. És az ahhoz legjobban illeszkedő csalival folytatjuk utána. A gumihal ilyen szempontból nagyon jó feltérképezni a vizet. Lehet fölül is húzni víz közt. Csak a megfelelő fej kell hozzá. Nyilván, hogyha fölül húzzuk a víz tetején, akkor könnyebb fejjel, hogyha lent az alján, akkor valamivel nehezebben. Én szoktam olyan trükköt is csinálni, hogyha finnyásan eszik a csuka, akkor vagy nagyon lelassítom a csalit, és nagyon könnyű fejet rakok föl, vagy pedig túlsúlyozom, és akkor egy viszonylag nagyon gyors mozgással húzom a csalit, aminek az az eredménye, hogy ha el akarja kapni a csuka, akkor őnek is nagy tempóval kell ráütni, és akkor nem teheti azt meg, hogy csak így rácsíp a farkára, vagy csak óvatosan rányúl, hanem tényleg erővel rá kell rontani, és olyankor általában ez meghozza az áttörést, amikor finnyásan eszik a csuka. Ilyenkor a reggeli órákban mindig az a kulcskérdés, hogy mikor kezd el enni. Általában ilyen késő őszi, koratéri időszakban már egész nap eszik a csuka, napkeltétől napnyugtáig, vagy még egy kicsit előtte, meg utána is. Sajnos most nem tudtuk bemutatni azt a rengetegféle csalit, amivel meg lehet fogni a csukát, mivel elég mélyen helyezkedtek el, és csak a fenéken emelgetett gumihalra jöttek. Kivétel Tamás csukája, ami valószínű, hogy a törésről fölállt is, és onnan kapta el a part közelébe a körforgót. Mert hát ő imádja a körforgót. Igen, kifejezetten. Nem, én sose fogok csukára horgászni. Én most kényszerből lenyomom ezt a napot. Elég finnyás vagyok egyébként. Próbálom átadni az érzéseket, hogy milyen. Nagyon rossz. Ráadásul körforgóval is utálok horgászni. Csavarja a zsinót. Nem szeretem a csavarja a zsinót. Hogy mind a ketten körforgózunk, elárulom, ez egy gyönyörű pillanat. Igen. Eddig még soha nem volt ilyen. Én gyűlölök körforgózni. Ezt kell mondanom. Valószínű, hogy nem is sokáig lesz fent a körforgó. Ez az utolsó hibásom a körforgó. Leeresztem. Egyébként az a lényeg, hogy ha én csukázok, akkor is balint fogok. Erős csukának sikerült. Tomi kedvencei a csukák. Pedig nem szeretek csukákat. Tehát ez egy... Ne túl mélyen. Úgy. Ez egy gyönyörű csuka. Ez tényleg gyönyörű. Hát ez van vagy 2 kiló. Ez 2,5. 3,5. A centi lenne nálam. Nincs nálunk centi, igen. De amúgy azt meg tudod nézni, hogy a merítő az főleg körforgóval. 60 centi a merítő. Úgyhogy... Igen, így. Aha. 60 centi a merítő, azt mondja Viktor. Hát igen, ez több. Hát ez olyan... Ez a 70. 70 centis kb. Farokkal együtt 80.
Wow. Nagyon szép, szájszélesről kijött. Még Szólj, ha fogod. Várjál. Igen, nagyon szép. Bemutatom nektek a csukamester. Igen, én nem szeretek csukárokat. Imád csukázni. Most már imádok csukárokat. Tényleg körforgó. Ezt ugye elvitte a körforgó. Meg gyere, segítek, csak csupa-csupa kezdve. Várjál. De így? Már még kimászok inkább. Nem? Hát előbb is hasonfogva húzták fel velem. Hát ha Viktor 160 kg-et én félkézzel fölvettem. Ez szép csuka volt. Attól függetlenül, hogy nem szeret csukázni. És ez bizonyítja, hogy a csukára a legjobb csali körforgó. Meg a kanál. Nagyon sok versenyen ezt csinálják. Ugye, hogy mindenki húzza a körforgót. Ez a legeredményesebb, nincs mese. Amit elkapott a hal, ugye ez a 3-as Maps Agila. Sokszor hallani, meg sokszor olvasni is írásokba, hogy megtolja a csuka a csalit. Amikor körforgózunk, akkor van egy jellegzetes ellenállása a kanál pörgése miatt a csalinak. És ha megszűnik ez az ellenállás, akkor hát ugye vagy növény, vagy valamihez hozzáért, vagy esetleg tényleg a csuka megtolta. Velem is így történt, akkor nem ment a kamera. Fel is tettem ugye a 10 pontos kérdést, hogy na ez meg most mi volt, és ahogy tovább tekertem, már rá is vágott a csuka, tehát meg is volt, valószínűleg végigkövette a csalit, és így sikerült megfogni. Ugye vannak ezek a sötét körforgók, ezek a mostani tiszta víznél, napsütésnél lennének jók. Hát most én is egy ilyen sötétebben próbálkozok, előbb Tomi pirossal fogta. Hát keserves nap lesz, hogyha körforgóval tudunk halat fogni csak. Tehát egymás jött gumira is, úgyhogy majd megpróbálunk végig menni a palettán. Wobbler, kanál, forgó. Aztán megpróbáljuk azt megmutatni, hogy milyen sokrétű a csukahorgászat, a csukapergetés, hogy mennyire sokféle műcsali szóba jöhet. Ez egy régi horgászhagyomány, hogy aki megfogja a szép csukát, az utána mászik. Kösz a segítséget! Hát azért a csukahorgászat az nem annyira akciódús, mint mondjuk egy kősüllőzés vagy egy sügerezés. Arra föl kell készülni, hogyha valaki csukázni megy, kimétel, hogyha ilyen 25-30 centis vagy ilyen 1-2 nyaras csukákat vesz célba, azzal lehet akciódús fecet, de hát az nem túl etikus olyan kis csukákra. Hát nagyon sok magyarországi versenyen ez a trend, hogy minél több ugye centire megy, minél több kis hal, az is jól adja a centit és könnyebben fogható. Nyilván ennek több oka is van, miért van sok kis hal, ugye azt még nem lehet elvinni, valamilyen szinten az megmarad a vízben, és hát nem nagyon dobják vissza a halat a horgászok, és erre rá kell jönni, hogy rengeteg horgász van, nagyon fejlődik a horgászat, nagyon sok halat fogunk, és hogyha nem tudunk mértéket tartani, akkor bizony elfogynak a halak, és csak sóvárgunk a szép halak után. El kell mennünk Skandináviába, hogyha nagy csukát, vagy oroszokhoz. Igen, pedig én is mindig mondom, hogy itthon is van olyan vízünk, amiből simán lehetne ebrót csinálni, ha nagyon akarnánk, akár Tisza, akár Duna, vagy a nagyobb tározók, tavak, Balaton, hogy más nem mondjuk. Tehát azért vannak. De most, hogy jön ez az új szabályozás, vagy ki tudja, jön-e vagy sem? Hát igazából ha segít valami. Én nekem az a véleményem, hogy a szabályozás az csak egy út. Elindult valamilyen szinten egy olyan vonal, hogy a legtöbb horgász a médiában, a médiumokban azt szajkózzák, azt próbálják a gyerekekkel, és ugye visszaengedjük alatt. Hogyha úgy nevelkednek fel a gyerekek, hogy ciki lesz hazavinni a halat, vagy mértéktelenül, inkább úgy mondom, hogy mértéktelenül, mert azért nagyon egészséges a hal, de mértéket kell tartani, mert hát bizony, hogyha van egy ügyes horgász és naponta 2-3 szép csukát el tud vinni, hát egy ilyen tó, mint ez, le lehet rabolni az állományt egy fél év alatt nullára.
akkor megpróbálom a patkán húzni a halat. Csak még mindig azt nem tudom, hogy hol vannak a halak, hogy milyen mélységben. Vagy honnan indul el utána a csuka. Elindul a mélységből, vagy egy méter mélyen állnak beljebb. Ezt kéne kideríteni, utána meg lehetne húzgosni többet is. Az az érdekes amúgy, hogy megítélésben azt mondják sokan, hogy hát igen, a körforgó az a gyengébb fegyvere, viszont a kanál az meg már valamilyen szinten a profiknak a kelléktárát színesíti. Igen, hát ez egy klasszikus szalmon kanál, ami gyakorlatilag egy orkla utánzat lenne. Kicsit nehezebb, kicsit vastagabb anyagú, de ilyen mély víznél ez nem probléma. Maga a kanál az nagyon agresszívan tud mozogni, hogyha jó kezekben van. Bevallom őszintén, én sem vagyok kanalas. Elméletben körülbelülre tudom, hogy kell kanalazni, de hát nem sok halat fogtam még kanállal. De amikor lehet választani, akkor mindig a gumihal mellett teszem le a voksot. Normál esetben nem szoktam ezt a nettáskát cipelni, csak most otthon hagytam a kis csalis dobozaimat, úgyhogy kénytelen vagyok. Hát így jár, aki elegékeny. Nem tudom, mit mondta Viktor, de sokat beszél hülyeséget, úgyhogy nem kell mindent komolyan venni. Ha a csali vízben van, bármi lehet. Úgy néz ki, hogy a mély részeken vannak a csukák, de nem lenne a fenéken, hanem félvízen, felszín közelébe. Ez se biztos. Keresgélünk, eddig bemákoltunk 2 csukát, tudatosság nélkül. Remélem, hogy sikerül azért rátalálni a csukafészekre. Próbálom így a parti sávot egyre messzebb dobva meghorgászni. Mindig ez a kérdés, hol a csuka, milyen mélységben van. Ha megérzem, hogy egy levél vagy valami elkerül, akkor inkább gyorsan kihúzom. Nem tesz jót a halaknak, hogyha köztük úgy elhúzzuk a csalit, de megijesztjük őket, hogyha tele van levéllel.
Na jó, akkor visszaengedjük ezt a csukát. Mutassuk be a felszerelést, ugye? Igen, elmondjuk a felszerelést. Tamás, inkább kezdem én ezzel a bottal. Jó. Ugye, ez a bot volt használva a kősüllősbe is, ott ugye nem mutattuk be így a felszereléseket, de most így kicsit hozzátenném, hogy ez egy nagyon jó dzsigelős gumis bot, ez egy Ripple Pro. Meg kell néznem, mert én általában nem nagyon a számokat, inkább megjegyzem a Csalinál is, hogy mozog a botoknál is, hogy milyen a karakterisztikája, és hogy arra mi van ráírva, engem annyira nem érdekel. De most a kamera kedvé 5-12 g van ráírva, hát most egy ilyen 8 centis gumihal van rajta, 8 g-os fejjel, ez tökéletes volt, még a 10-12-15 g-os fejekkel is nagyon jól lehet kezelni. Ezen van egy Stella 2500-as FE orsó és 8-as nanofilm. Most Tamás. Én egyetlen egy botot hoztam. Nem akartam arzenát felvonultatni. Próbáltam minimálisra összerakni a felszerelést. Már hideg van, ilyenkor az emberen egy csomó ruha van. Nem szeretek cipekedni. És hát igen, ez milyen? Ez egy 183 centi. Hosszú egyrészes bot, 5-21 g-os. Ez egy Sakura Furiosa, ennek a kisebb testvérét már láthattátok a kősülős videóba. Az egy 10 g-os, azzal nagyon szeretek dzsigelni. Én azt szoktam mondani, hogy ez egy jóval erősebb pálca, mint ami rá van írva. Tehát szoktuk beszélni a Viktorral, hogy az egy dolog, hogy mi van ráírva, de ahogy mondja, kézbe kell venni, meg kell nézni, hogy milyen súlya, hogy mozog. Ez ahhoz képest, hogy 5-21 g-os, ez egy nagyon-nagyon feszes kis erős pálca. Ez egy 2500-as ballisztik orsó dajva. Ugye, pedig nekem is van más orsom, de azt hiszem még nem is mondtam mást a filmekben, majd odafigyelek, hogy a későbbi filmekben a többi orsomat is bemutassam. Ugye nem egy darab van belőle, több boton is használom. Ez egy 8-as 8 braid, ilyen sötétzöld színű. Ugye kevlár szálas 60 centis előkém van. És igen, ahogy a Viktor mondta, egy körforgóra jött egy hal, de én is inkább a gumizást erőltetem, azzal próbálkozom. Azt gondolom, hogy ez a bot egyébként szinte a csuka a maximum méretét is, tehát nem a bot dönti el, nyilván helyszín, meg egyáltalán összhangfüggő, hogy mivel mekkora halat lehet fogni. Állítsátok be jól a féket, és ha a fék jól van beállítva, akkor bármekkora halat meg lehet vele fogni. Na, akkor jön a következő bot, amivel ma dobáltam, igaz, hogy csak kikövetést tudtam vele elérni, és a balinos filmben ezt se lett bemutatva, úgyhogy ezt is szeretném. Ez egy Major Craft Go Emotion bot, ami ugye 1/4 uncia, az azt jelenti, hogy 1 uncia ugye 28 igen, g. 28 g. Mennyi ez egy? 7, így van. 7-28. 7-28 körül van. Gram dobósúly, ez egy nagyon feszes pálca. Azért vettem igazából, hogy 15 g-tól fölfelé tudjak vele horgászni. Az orsó rajta egy Revo SXT és 14-es, 16-os. Ezt nem tudtam a balinosba sem. Igen. Sötétzöld vagy neonzöld. Neonzöld 8 braid van rajta. Tamástól kapott nagyon hosszú drótelőke, amivel voltam, és most gyorsan megmutatom a másik botot is, ez egy X-Zoga, ez ilyen 10-40 g van ráírva, ezen egy 3000-es Zauber van. Ezt már én fatárral lebizniszeltem, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Eladta neki kétszeres áron, mint a piacon. Ez a legszebb, igen, eladtam neki kétszeres áron. Ezt azért használom, mert ugyanaz a dobósúly tartománya körülbelül, mint a Go Emotionnek, csak
Én bevallom töredelmesen, hogy a kanalat a multival én nem szeretem dobni, mert hogyha a levegőbe befordul keresztbe a kanál, akkor nagyon könnyen elpattanhat. Az 8-braid is azért hoztam ezt a botot, hogy ezzel valamivel jobban tudtam a kanalakat terelgetni. Ezen is egy ilyen 14-16 körüli neonzöld 8-braid van, és amint mondtam, egy 3000-es Zauberrel van szerelve. 3 szezont kibírt nálam ez az orsó, és nagyon jó állapotban van, nagyon szeretem. Szerintem jelenleg ebbe az árkategóriában a legjobb orsó, amit lehet kapni. Hát kicsit nehéz, de hát fém orsó, ez soha nem lesz másként. Gumihal ugye jobban adta. Ugyanazon a helyen, ugyanazon a helyen, ahol a körforgó ellet húzja, ugyanazon a helyen megette a gumihalat. Ugye a körforgó fönt jön. Hát ez elég csúnyán. Személy jött ki neki a halak. Nagyon mélyre nyerte. Most Tamás ideadja el nekem a fogóját, és akkor így a porok tövénél szépen ki lehet fordítani. Itt megmutatom az ujjammal, nem tudom, látszik-e, hogy kell benyúlni. Itt a szilványok mellett, és akkor így a nagy ujjam ide beilleszkedik. Teljesen messze vagyok ugye a fogoktól, a szilványoktól, és így nem kell kiemelő. Nagyon stabilan lehet fogni a csukát, fotózáshoz, stb. Fordíts ki a szájáról, várj, akazd le a horogról. Várj, először van a itt. szakáról. Igen, de el is rajta. Az nem baj, hogyha benne marad a háló. Jól ült a bevágás, hogy Várja, engem. Azonnal ugye átváltottam gumira. Ugye Viktor fogott 2 halat. És azonnal sikerült. Már meg is ütötte az első dobásra. Most tudod kivenni. És akkor egy fogásra, meg nem szájfeszítőzünk, hanem így belülről kinyitjuk. Így van. Nagyon szép és egészséges csuk lesz. Próbáltunk volna minél többféle csalit bevetni, de jelen pillanatban a favoritok a gumihalat, ilyen 8-10 grammos fejjel. Ezt ugye több hal szájában lehetett látni, már szépen össze van rágva. Ez egy Berkeley Poolshed, ilyen kagyló színű
vagy csontszínű, ki minek hívja. Ezzel jött ki 3. Volt egy hasonló barna színű, amit azóta beszakítottam, ezt most nem tudom megmutatni. Ja, én is beszakítottam a halfogót. Igen, tehát a gumihal az ugye a vízben van, leledzik valamilyen gyönyörű fába. Ugye sajnos elakadunk néha, és akkor behagyunk csalikat. Itt igen, a fenék horgászatnak az a lényege, hogyha óvatosak vagyunk, akkor nem hagyunk bent csalit, de viszont halat se fogunk. Ez így van. Szépen végig kell pásztázni a feneket, végig kell nézni a medertöréseket, megkeresni a fák szélét, néha ez nem sikerül. Így van, pontosan. Itt van a körforgó, amivel halat sikerült fogni, amiről meggyőződés állítottam, hogy 3-as, ha jól emlékszem, pedig egy 4-es. De ha azt mondtam, hogy 4-es, akkor jól mondtam. 3-as mondtad. És különben is, igen, 3-as mondtam, és különben is 4-es. Szóval ez egy 4-es körforgó egyszerű. Már egyébként én most horgászok vele először, direkt a forgatásra vettem, hogy legyen. Ez nem igaz, hogy a Tiszára is elvittük, de ugye készültünk a csukázásra, de már kopik. Tehát ez nekem fura. Tehát mondjuk azt mondom, hogy ma használtam a legintenzív. Ebben mondjuk volt még 3 dobás, vagy 4 dobás, sokat mondok. És ma dobtam vele mondjuk, hát egy 30-at, 40-et. Na mindegy, egy fél napot végig dobáltál. De miért kopik? Ez nekem nem tetszik. Tehát ugye a szín, látod, nézd meg, a szín körbe szépen elkezdett lenni, de nyilván haza lehet menni, piros filc, festék, lehet különböző színekkel játszani. Attól lesz patinás egy csali, hogyha a csuka összerágja. Így van, a csuka összerágja. De egyébként lehet, hogy nem is kopott igazán a Viktornak. Snitt, vágás. Ez nem kopik, hanem ahogy karcolja a csuka foga, lejön a festék. Szétrágták a csukát. Szétrágták a csukák egyébként a körforgót, tehát viseletes. Hál' Istennek hoztunk különböző csalikat, tehát gumicsalit mutatók, amilyen offset horogra, ilyen bújtatott horogra van rárakva, ez egy elég jó méret. Ez egy 5.0-ás horgon van rajta. Ez ugye, ez Berkeley, ugye, ez a Flex. És hát igen, jönnek kanalak, orklák, különböző offsetek, de kikövetésen túl nem nagyon sikerült mást. Itt van ez egy Berti 10 grammos támolygó. Ezzel tuti lehetne halat. Igen, kikövetés volt rá, halat még nem sikerült fogni, de még nincs vége a napnak, majd próbálkozunk, reméljük, hogy sikerül valamit elérni. Ja igen, van itt egy, ha már a balinosban volt Ilex szörnyedvény, ugye így mondtad? Ilex Monster, akkor itt is legyen egy. Hát egy ilyen, dobáltam vele párat, de egyelőre én tartok tőle, mert akkora horog van, hogy ez krátert üt szerencsétlen csuka szájába. Ipari. Kicsit igen, kicsit sajnálnám, elég szépen verett. Itt van egy ilyen, a jigfej előtt egy ilyen fém, olyan, mint egy ilyen, nézd meg, mint egy ilyen bentumaszk. Körülbelül annak a kicsintett váza, és az szépen így rezeg, remeg a vízbe. Blade Dancer, vagy hát, hogy hívják valami ilyesmi, nem tudom. Vagy ez a ez egy Pezon és Mitchell, de ilyen Blade van. Igen. Se nem ilyen, mondjuk a horog méretéből, hát harcsázó, de nem hinném, hogy ez harcsázó lenne. Rendes halhoz való. Igen, de sajnálnám a halat, tehát ez azért elég nagy horog. Főleg ha átüt itt a csőrét. Ez körülbelül olyan, mint amivel a vért adjuk. Körülbelül. Igen, ez elég durva.
gyönyörű szájpadlásos akadás. És ugye ugyanúgy, mint előbb Tomi, én is a száj ráfeszítek. Ez olyan 3 kiló körüli csukszi. Ezzel a végére is értünk a mai résznek. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet. Köszönjük a támogatást, a sok pozitív hozzászólást. Nézzetek minket, azért csináljuk, hogy örömötöket lejjetek benne. Várjuk az építő, romboló kritikákat, próbáljuk megvalósítani, ha kérésetek van, meglátásotok van, ötletetek van. Szóval nézzetek minket! Így van, nagyon örülünk az aktív hozzászólóknak, és tényleg nyugodtan bármit a fejünkhöz lehet vágni, ha valamit rosszul csinálunk, hogyha valamit máshogy szeretnétek látni. Nagyon szívesen veszünk mindent. Menjen mindenki horgászni. Menjen mindenki horgászni, a monitor előtt nem lehet nagy halat fogni, vízparton lehet olyan tapasztalatokat szerezni, ami hozzásegít a halfogáshoz. Rossz csali nem létezik, csak finnyes halak. Irány a vízpart, görbüljön mindenkinek. Sziasztok! Egyébként miközben ezt nézitek, mi tuti horgászunk. És el kell még mondjam, ez nagyon fontos, mert ez a mai naphoz hozzátartozik. Én nagyon szeretek csukázni. Főleg körforgóval.